Bíborsziget. Most csak egy pici ízelítő belőle. Egy színház igazgató kétségbe esetten várja az ifjú szerző új darabját, a kortárs darabot. Ha nincs darab, nincs előadás, és be lehet csukni a színházat. A helyszín munkafény, zenekari árokban színházi igazgatót látjuk munkaközben. Neve Ganyadi Szenyovics. Mindent megtesz, hogy impozáns megjelenésű legyen, de egy angol nem mondaná rá, hogy handsome. A társulat tagjairól készült fotókat nézi, felettébb gondterhelt, a leeresztett kortina mögül zene, valamint rendszer és természetellenes hangok szűrődnek ki. Fosinkó, az ügyelő, a magát vezető színésznek képzelő ügyelő, a zsinór padlásról ereszkedik le, épp annyira van nyitva a függöny, hogy ő is látszódja. Fosinkó énekel. Fosinkó! Hányszor mondtam, hogy ügyelő létedre, ha nincs itt a színész, ne próbáld meg eljátszani a szerepét. Igenis, igazgató úr. Rögtön, hogy ki mit tud. Nem érjek. Igenis. Hol a színész? Nem érjük el, igazgató úr. A lakásán keres. Olga már háromszor volt nála. És? Jó volt. Azt mondta, hogy kulcsra van zárva. Hogy szakadna rá a tréger. Hogy szakadna rá, igazgató úr. Mit ismételgetsz, mint egy papagáj? Inkább mondd meg, mi van a színházzal, ha egyszer nincs mit próbál. Elszakadt a Stuart Máriában a csillagos ég. Mi van itt? Már a csillagos éggel is nekem kell foglalkozni. Mondd meg, mi közön van nekem a csillagos ég? Semmi, igazgató úr. Szólj le a varrodába, hogy stoppolják össze a tejút mentén. De már egy fekete lyuk az egész, igazgató úr. Már jobban lehet látni a díszítőket hátul, mint a színészeket előtte. Foltoztasd meg! Telefonban! Halló, mi van? Igen, én vagyok a színház. Nincs tiszteletjog. 5000, viszont. Megáll az ember esze. A villamoson, a kalauztól tiszteletjegyet kér, vagy mi? Ezek szégyelnek pénzért járni színház. Pofátlanság. Pofátlanság. Az. Folytat. Magányos tárgya. Nem az, a színház ügyeit, te szerencsét. Pénz kéne a lyukakra. Na, kezdődjük. Tiszteletjegy nem kell? Nagymamát nem akar jönni? Bérletes. Isten tartsa meg jó egészség. Mennyiért lehet egy lyukat bevarni? 15-20 ezeret is elkérnek. Az anyjuknak? Na, adok én neki. Vágasd ki valahonnan. Csörög a telefon. Nincs tiszteletjegy, szakmai sincs, pártolói sincs, sajtó sincs, sajtos sincs. Pócék sincs, lépcsője sincs, diák és nyugdíjas nincs, és nyerni se lehet sehol. Hol vagyok? Leteszi a telefon. Adja át a többieknek. Visszaveszi. Hogy dőlne rá a jegypénztár. Na, oldjuk meg ezt a csillagot. Csörög a telefon, fölveszi. Nincsen, nincsen, nincsen. Jaj, bocsánat, ármegyi jeltes, bocsánat. Elnézést, nem ismertem meg a hangját. A kedves feleségével? Természetes. Mikor érkeznek? Remek. Nem, nem kell sietni. Várják meg nyugodtan a kezdést, utána kényelmesebben helyet tudnak foglalni, ha már mindenki ül. Természetes. Én köszönöm. Isten áldja, áldja. Minden jó. Leteszi a telefon. Fosinkó, szólj le a pénztár, hogy tegyenek félre két jegyet ennek a piócának. Intézem. Szóval mekkora a lyuk? Ekkora, igazgató elvtárs, de napról napra tágul. És ebből csinálsz, hogy gyert egy ilyen névolyú színház. Mindegy a retteget kíván, úgysem egy között. Vágjatok ki abból egy darabot. Rendben. Volodja! A picsába. Vágj ki egy darabot a retteget kíván hátsójával, és vargd be a Stuart Máriába. Leveszik az Ivánt. Le. Miért? Betiltották. Minek? Minek, minek, biztos volt rá okuk. Örülj inkább, hogy lyuk van a díszleten, és törődhetsz a magad dolgával. A zsabúkat mondtad? Közben csörög a telefon, Ganyadi fölveszi. Ahogy a kisunoka még nem látta a Cár utcai fiúkat, nem érdekel. Igazgató úr, beszéljél a főiskolásokkal. A zsabújukba törlik a szájukat. A telefon megszólal, Ganyadi föl sem veszi, csak ráordít. Nincsen! A telefon elhallgat. Mindjárt egy óra, és se író, se színész, ez fantasztikus. Akarják tudni, kedves hölgyeim és uraim, ki ez a szélhámos gazíró, aki nincs itt? Elárulom. Perne Gyula polgártárs, született Vaska Demagogol, ez a tíz proletár, Verne, vagy Verne bele. Megjött, mester! Végre, jöjjön be azonnal!
kezében az új darabokkal belép demagogot. Búzát, békességet, Szenyovics elvtárs! Erőt, egészséget, demagogol elvtárs! Csak nem haragszik rám! Én miért haragudnék? Darab nélkül is tudunk próbálni. Megcsináljuk az előadást, aztán kész, rátesszük a szöveget. Tiszta sok! Beteg voltam, Szenyovics elvtárs, rettenetesen beteg voltam. Skarlá? Nátha. Szövődményes, direktor elvtárs. El is hoztam. Na, na. A darabot. Hányadika van? Magam 18. Maga pedig becsületszalát adta nekem, és 15-ére leteszi a végleges verziót az asztalra. Jó, és három nap ide vagy oda. Három nap? Tudja mi minden történhet három nap alatt? Három nap alatt föl lehet támadni. Te magam. Másik oldal vagy el? Hogy a mi egyisten, Száva Lukics engedélyező cenzor, holnap hajnalban elutazik nyaralni Szibériába. Lehetetlen. És ha ma este nem tudja megnézni a főpróbát, ugrott a darab. Nézd meg egy kicsit. Tönkretette az évadunkat benne. Én meg a hülye idealizmusommal bíztam magában bezzeg, amikor kifejte belőlem a félmilliós előleget, még nem volt szívesen a kedves láttáján. Hányas volt maga magatartásból? Ötös. Sarok bele! Hogy javíthatnék a hibámon, mester? Megjött Pucov. Legjobb, hogy szólj be, és szólj a portásnak, hogy senkit ne engedjen. Te ellesminkelhetnek? Mit próbálnak? A balett részt az állarcos bábor. Nincs idő, jöjjenek ahogy vannak. Értettem. Pucov, gyere be! Meg főiskolásokra is szükség van, meg zenekarra! Hol voltál? Pucov a vezető színész. Hol voltál? Bort, búzát, békeséget. Azt kérdeztem, hol voltál? Elaludtam. Itt áll? Nem. Pucov, tudod, hogy a hazugságot utálom a legjobban a színházamban, ami egy templom. Én odaadtam neked az Oidipus cserébe, annyit kérek, hogy válaszolj nekem őszintén. Itt áll-e, vagy sem? Nem haragszom, csak legyünk őszinték egymásra. Itt áll? Itt áll. Ki vagy rúgva? Mester. Mester, adjon egy esélyt. Mennyit itt áll? Hát úgy ennyit. Mutatja. Werner társ, van ilyen kicsi szerep? Van, igen, a félszemű tengerész. Na tessék, Oidipus után egy fél világ. De ez volt az utolsó. Merci. Gyanyadi, tárcsáz. A uram, könyörű, halló. Tessék, a 3x3-as melléket kérném. Száva Lukics elvtárs. Legalázatosabb elvtársi halló. Hallottam, hogy sikerült előléptetnie saját magát. Elképesztő teljesítmény. Megérdemli a nyaralást. Az ilyen egészségre vigyázni kell. De előtte lenne itt nálunk egy kis apróság. Jules Verne polgártárs, a Gyula, átengedte nekünk új opuszát a Bíbor-szigeten. Hogy meghalt? Itt áll mellettem. Na persze, hogy nem az a Jules Verne a 80 nap alatt a Szovjetunióban. Nem. De demagogol polgártárs művész neve. Ez igen, pokolian tehetséges, 83 kiló. Az engedélyezésről lenne szó, hogy mikor lehetne esetleg. Tegyük el őszint. De nem lehet, tönkre megyünk, ha nem játsszuk el nyáron. Esetleg, ha ma este ide tudna ugrani, teljesen készen van az előadás, akár már ma be lehet mutatni. Akkor jó, akkor üljön be csak a harmadik felvonás hazalt, meg elmesélem az első kettőt. Hogy miről szól? Ruszlin benszülöttekről. Vele egy ideológikus darab, megnyugtatható. Igen, fog tudni aludni. Igen, az tökéletes lenne. Nagyon köszönöm. Egy óra múlva lekötelez. Alig várjuk. Leteszi a kagylót. Na most aztán kapaszkodjon. Mondja. Egy óra múlva itt lesz és nézi. Elkezdjük és vegye tudomásul, ahogy tudjuk, meghúzzuk. Hozok tollat. Ilyen széles ecsetet hozzuk. Arra sem volt időm, hogy legalább egyszer átfussam ezt a nyavajás darabot. Remélem legalább ideológia van benne. Na lássuk, első felvonás, sziget. Vörös bőrűben születtek, valamint európai elnyomói. Demagogol! Parancs! Mi az Istened? Ez csak az első olvasat. Finom elemzéssel egy egész internacionálét le lehet kottázni benne. Finom elemzés, 54 perc múlva bemutató. Egészséget? Csókolom! Anyuka, végre, gyere, bemutatom Vasili Demagogol, alias Verne Gyula, zseniális drámaíró, hogy nyelné el a sűjjesztőt. Kezit csókolom, Jules Verne. Már hallottam magáról. Remélem nem rosszat. De... Kész a darab?
Igen. Kortárs? Még. Ó, prima. Kellett már nekünk valami máról szóló darab. És hol játszódik? Hát ez egy lakatlan szigeten. Lakatlan szigeten. De azért van nekem való szerep. Vagy egyáltalán van benne szerep? Ja, persze, hogy van. Hát persze, hogy van. Lady Lofettet például kifejezetten önre írtam. Ó. Oh. Nem Lofettnak kell ejteni? Nem, Lofett. Érted, zsírszegény. Lofett. Jaj, de izgalmas, egy angol szerep. Érted, ez egy Lofett. Tudom, hogy a kolléganőim máshogy mesélik, de Ganya jóformán nem ad nekem szerepet. Tudja, ne, hogy azt gondolják, hogy... 8 bemutatója volt, csak idén. A színpadmester kérdezi, hogy a hajó vitorlás legyen-e. Gyula. Vitorlás. De kéménnyel! Az 1860-as évekből. Már ha van olyasmi. Miért ne lenne? Valadja! Vagyok. Mégis kell a Noé bárka vitorlával, kéménnyel, meg a kiegyezés környékéről. Van valami tárgyi emlékük, akkor fúrjátok rá. Pasinkó, kezdünk! Minden szereplőt kérnék szépen a színpadra, sürgetővel! Gyerünk! Köszönjük szépen! Bulgakov, Bíbor sziget, bemutató október 12-én a Pesti Színházban. Köszönjük!